az egyik legdinamikusabban fejlődő gazdasági ágazatunk a turizmus számára. Szóval mindezt felejtjük el, és egy pillanatra fogadjuk el azt, hogy csak ennyire vagyunk képesek. Hogy egy képesség nélküli, alkalmatlan, tehetségtelen népé lettünk az elmúlt néhány évtizedben. Csak én erre azt mondom, hölgyeim és uraim, hogy így viszont nem érdemes élni. Tehát, hogyha így gondoljuk, akkor menjünk le a pincébe, keressünk egy jó esőteret, meg egy viszonylag erős gerendát szület, és kössük fel magunkat. Csak én azt szeretném kérni azoktól, akik ezt próbálják önökkel elhitetni, évek óta ezt próbálják súlykolni az önök fejébe, hogy legalább járjanak elő jó példával. És ha már mindig értek, akkor mi meg mégiscsak gondolkodjuk el azon, hogy hány évig többre mennénk. Amikor majd döntenek, meg amikor majd megpróbálják reményeim szerint befolyásolni azokat az embereket, akik önöket tiszteletre méltó embereknek tartják, és ezért hallgatnak az önök véleményére, legalábbis megfontolják azt, amit önök mondanak, akkor próbálják meg számukra is meggyőzővé tenni, hogy másfajta értelemben is könnyű helyzetben vannak. Nem csupán abban az értelemben, amivel kezdtem, és hogy mindenkinek szavai mögött vannak már tettek, és az össze lehet vetni. Hanem abban az értelemben is, hogy a világ szemlátomás lehetősödött. Már úgy értem, hogy Magyarországon is a politika értelmében. A közvéleménykutatások egyébként ezt ki is fejezik. Két világos alternatíva, a múlthoz meg a jövőhöz való két világos viszony átszenven egymással, két világos jövőkép értéken. Az egyiket a Bokros-csomaggal lehet és a másikat Széchenyi-tervvel, tandíjjal, diákhitellel, határon túli magyarokat megalázó alapszerződésekkel, a státusztörvényen másokoron, és hadd ne soroljam ezeket a példákat, lenne belőlük éppenséggel bőven. De végül is a leglényegesebb az, amivel az előbb példáloztam, a élethez jövőhöz való viszony tekintetében is két világosan elkerülő szemléletmód áll egymással szemben. Az egyik az, amelyik az emberekben lévő rosszat próbál politikai tőkét kovácsolni, javítani. Az irítségre, szellemi lelkerességre, félelmi ösztönökre, itt tette ezt mondva, amikor azzal javadt önöket 23 millió románok elárasztani magyar munkaerőket. A másik oldalon meg az a politika van, melyik az emberben lévő jóra próbál meg alapozni, szorgalomra, a kitartásra, a törekvésre, az ambícióra, a szeretetre, a közösségek iránti igényre, a valahol tartozás igényére, az optimizmusra, arra, ami egyébként az élet egy illető életét játlán. Amikor tehát döntenek önök, akkor nem pusztán politikai döntést hoznak, meggyőződésem szerint, hanem erkölcsi értelemben is egy eláldozáson, vagy erre, vagy arra terelődik Magyarország kocsiján. Én azt javaslom önöknek, hogy fontolják meg jól, hogy hogyan döntenek. A döntés szabadsága a szó legszorosabb értelmében az önöké, a felelősség különben. Ma már nincsenek itt az oroszok, nem az oroszok ültetik a nyakunkra a képviselőinket, polgármesterinket, minisztereinket, hanem mi magunk választunk magunknak. Olyanokat választunk magunk köré, amilyeneket akarunk, és olyan vezetőket kapunk, amilyeneket megérdemlünk. Legyünk jó véleményen magunkról, és próbáljuk meg olyan vezetőket választani magunk köré, akikre érdemes az országba jövőjét bízni, és hozzunk olyan döntést, hogy 4 esztendő múlva ne legyen magunk megbánni. És ha 4 esztendő múlva nem bánjuk meg azt a döntést, amit ma hoztunk, április 7-én és 21-én, akkor az azt fogja jelenteni, hogy ez az ország nagyobb lépésre előre a feltározás útján, mint a mögöttünk hagyott esztendőkben, ami pedig azt jelenti, hogy változásra tekintet nélkül mindenkinek legalább egy kicsit tud ezzel az országban. Ehhez kívánok önöknek jó egészséget, sok türelmet a látszó néhány évben még a kampány végéig. Jó szerencsét, megfontoltságot, és mindent, ami ehhez kell. Köszönöm szépen a türelmet.